Sok szeretettel köszöntök mindenkit, az én nevem Tamás Zsolt. Amikor 13 évvel ezelőtt az LG bemutatta a világ első 55 colos OLED televízióját, sokan csak egy méregdrága tech demót láttak benne, egy kockázatos kísérletet, aminek nem jósoltak nagy jövőt. Ma 2026-ban viszont ez a technológia jelenti a prémium kategória abszolút mércéjét, de vajon hogyan lett a kezdeti, sötétebb, sérülékenyebb panelekből már a vakítóan fényes, mindent tudó digitális központ? Hogyan érte el az LG az emitting pixelek szinte tökéletes evolúcióját, és egyáltalán szükségünk van még ennél is több innovációra a nappalinkban. Ebben a videóban mélyre ásom magamat az LG OLED világában, a fizikai panel struktúráktól kezdve a biztonsági védelmen át egészen a hardcore gamingig, ehhez pedig én egy LG OLED Evo AI TV-t választottam magamnak, eddig 65 szorosat használtam, de most már 77-esre váltottam. Lássuk tehát a funkciókat, a képességeket, addig pedig írjátok meg nektek, mi az optimális kijelzőméret egy tévénél, melyik modellt használjátok. Sokáig az OLED technológia egyetlen, de folyamatosan visszatérő kompromisszuma a fényerő korlátja volt. Ha tökéletes feketét és végtelen kontrasztot akartál, be kellett érned a gyengébb fényerőben, mert a nappali fényében a korai panelek hajlamosak voltak kissé elhalványulni. Az LG fejlesztő mérnökei azonban nem elégedtek meg a réssikerekkel. Az elmúlt években csúcsra járatott mikrolencsés, vagyis az MLA technológiát 2024-ben végleg maguk mögött hagyták, hogy átlépjenek egy teljesen új korszakba. Megérkezett a forradalmi 4 rétegű panel struktúra. De mit is jelent ez pontosan a gyakorlatban, és miért változtat meg mindent? A korábbi architektúrákkal ellentétben ez az új elrendezés extra rétegeket és teljesen újra tervezett vörös, valamint zöld alpixeleket használ. Ez a fizikai struktúra lehetővé teszi, hogy a pixelek sokkal nagyobb áramsűrűség mellett is stabilak és tartósak maradjanak, miközben soha nem látott fénymennyiséget bocsátanak ki. A hardveres megújulást a Brightness Booster Ultimate rendszer vezérli, amely intelligensen subpixel szinten osztja el az energiát. Az eredmény több mint meggyőző. A legújabb G-széria tagjai már akár 3,9-szer nagyobb fényerőre képesek a hagyományos OLED kijelzőkhöz képest. Ez a brutális erő ráadásul nem vakít öncélúan, hanem a Hyper Radiant Color technológiával együttműködve kifejti a hatását. Az LG legújabb AI processzora pixelről pixelre elemzi a teljes fényspektrumot, és így nincs többé mosott vagy fakó hatás a kifehéredő szupervilágos jeleneteknél. Ha a képernyőn egy sivatagi naplemente vagy egy izzó fákja jelenik meg, a mélytengeri kék és az ultraintenzív vörös pontosan olyan tiszta és terített ragyogással kell életre, ahogy azt a rendező a mestermonitoron megálmodta. A fényerő növekedése viszont mit sem érne, ha a szoba lámpái vagy éppen a beáradó napfény tönkretenné a látványt. A kijelzők legnagyobb ellenségét, a környezeti tükröződést az LG Reflection Free Premium tanúsítvánnyal rendelkező OLED kijelzőjével minimálisra csökkenti, miközben megőrzi a fényáteresztést, így a fekete és a színek kompromisszumok nélkül maradnak tökéletesek. Ez a speciális réteg nem egyszerűen szétszórja a fényt, hanem fizikailag elnyeri a külső fényhullámok jelentős részét. Nincs többé zavaró sziluett az ablakból, nincs többé becsillanó csillár. A kép akkor is drámai módon kontrasztos, mély és tiszta marad, ha délután verőfényes napsütésben indítod el a kedvenc sötéttonusú sorozatodat is. Térjünk viszont át a biztonságra és a védelemre, hiszen az, amit nem látsz, az véd meg többek között, és ez is meggyőzött, hogy LG OLED Evo AI TV-t használjak. Amikor egy modern okos tévéről beszélünk, akkor bizony hajlamosak vagyunk elfelejteni, hogy ez egy rendkívül összetett, internetre kapcsolt számítógép. Emiatt teljesen jogos kérdés, ami sokakban felmerül, vajon feltörhetik-e a tévénket? Ellophatják a streaming fiókjaink adatait, vagy hozzáférhetnek az otthoni hálózatunkhoz? Az LG WebOS rendszere mögött éppen ezért egy láthatatlan védelmi vonal, az LG Shield technológia dolgozik. Az LG Shield egy lényegében több rétegű biztonsági architektúra, amely a hardware alapjaitól kezdve védi a rendszert a rosszindulatú kódoktól, vagy éppen a hacker támadásoktól és az adathalász kísérletektől. Titkosítja a beviteli adatokat, ellenőrzi az alkalmazások integritását, és elszigeteli a kritikus folyamatokat az internetes fenyegetésektől. Így amikor a tévén keresztül böngészel, vagy éppen bejelentkezel a különböző felületekre, a személyes adataid és a jelszavaid szigorúan házon belül teljes biztonságban maradnak. A külső fenyegetések kizárása után a belső kontroll is ugyanolyan fontos, különösen egy családos háztartásban. A továbbfejlesztett családi beállítások menüpontban a szülők széleskörű felügyeletet kapnak az otthoni tévézés felett. Néhány gombnyomással korlátozható a napi vagy heti használati idő, így megelőzhető, hogy a gyerek órákon át a képernyők előtt ragadjon. Emellett mondjuk egyes alkalmazások, streaming platformok vagy éppen böngészők egyedi jelszóval védhetők, így garantált, hogy a legkisebbek kizárólag a nekik való ellenőrzött tartalmakkal fognak találkozni.
A szoftveres biztonság mellett a hardware hosszú távú védelme is kulcskérdés, mivel az LG teljes mértékben bízik a saját fejlesztésű 4 rétegű panel technológiájában, a prémium modelljére kiemelt és kiterjesztett panel garanciát vállal. Ez a gyártói ígéret komoly megnyugvást jelent az élettartam tekintetében. Ezt támogatja az intelligens kijelzővédelem is, amely a háttérben a felhasználó számára észrevétlenül működik. Amikor a tévé készenléti állapotba kerül, a rendszer akár automatikusan lefuttatja a pixel frissítési ciklusokat. Ez az algoritmus finomhangolja a feszültségszinteket a pixelek között, amivel hatékonyan előzi meg a statikus elemek okozta beégést, és garantálja, hogy a panelek képminősége hosszú évek múltán is pontosan ugyanolyan maradjon, mint az első kibontáskor. Ha pedig esetleg bármikor mégis fizikai segítségre vagy támogatásra lenne szükség, az LG kiterjedt országos szervizhálózata biztosítja, hogy gyors, szakszerű és helyszíni megoldásokkal hárítsák el a problémát, bárhol élj az országban. Fontos beszélni a hardcore gamingről is. Az LG OLED televíziók évek óta a gamerek abszolút kedvenceinek számítanak, de a legújabb generáció még magasabbra teszi a lécet. A PlayStation 5-öt, az Xbox Series X-et vagy éppen a high-end gaming PC-t kötsz erre a kijelzőre, a televízió azonnal átlényegül a világ egyik leggyorsabb gamer monitorává. Itt nincs helye marketing szövegnek vagy finomításoknak, a tiszta, nyers teljesítmény dominál. A rendszer alapja az elképesztő mindössze 0,1 szekundumos válaszidő. Ez a fizikai tulajdonság az OLED technológiából fakad, hiszen a pixelek szinte azonnal képesek színt váltani, vagy teljesen kikapcsolni. Ez a sebesség gyorsabb, mint egy szempillantás, ami azt jelenti, hogy a gyorsan mozgó objektumok mögött még a legintenzívebb akciójelenetek közben sincs semmilyen utánhúzás vagy elmosódása. A PC-s játékosok számára ráadásul elérhetővé vált az akár 165 Hz-es natív képfrissítés is, amivel a mozgás elképesztően folyamatossá, vajpuhává válik, legyen szó egy reflexeken alapuló kompetitív FPS játékról, vagy éppen egy szoros szimulátoros futamról. Mondjuk én nem játszom sokat, de néha előveszem a PlayStation 5-öm, ami itt van mögöttem, és bizony már ritkán ülök a PC-m így a monitorom elé, mert ezen a 77-es LG OLED Evo AI TV-n óriási élmény a játék. Nézzétek csak meg a képminőségét. És mi a helyzet a képtöréssel és a képszaggatással? Ha a játékkonzol vagy a PC videókártyája nem képes stabilan tartani a képkocka számot, a hagyományos kijelzőkön csúnya, vízszintes törések jelennek meg. Az LG-nél viszont ez kizárt. A teljes körű Nvidia G-Sync és az AMD FreeSync Premium támogatásnak, valamint a VRR-nek, vagyis a változó képfrissítési gyakoriságnak köszönhetően a grafikus processzor, illetve a TV kijelzője 1000 másodperces pontossággal szinkronizálja magát. A kép szakadásmentes, az akció pedig folyamatos marad szerencsére. A játék egyébként te se szabható, ráadásul el sem kell hagynod a játékmenetet. A beépített Game Dashboard, illetve Game Optimizer felület egyetlen gombnyomásra felugrik a képernyő alján, mint egy átlátható pilótafülke. Itt azonnal ellenőrizheted többek között az aktuális képkockasebességet, vagyis az FPS-t, a késletetést és a játék stílusához, például RPG, FPS vagy stratégia, ehhez igazíthatod a sötét részek kiemelését, vagy éppen a színeket, anélkül, hogy ki kellene lépned a játék főmenüjébe. Na de mi van akkor, hogyha egyáltalán nincs otthon játékkonzolod vagy drága PC-d? Az LG webOS-be integrált cloud gaming platformok révén ez sem jelent akadályt. Egyszerűen csatlakoztatsz egy kompatibilis Bluetooth kontrollert a tévéhez, megnyitod a felhő alapú szolgáltatásokat, és azonnal közvetlenül az interneten keresztül streamelheted a legújabb AAA kategóriás videójátékokat maximális felbontásban. Ha pedig a játékmenet annyira beszippant, hogy észrevétlenül átlépted az éjszakai órákat, a kijelző fejlett szemkímélő technológiája megvéd a fáradtságtól. A hardveres és szoftveres szűrés drasztikusan csökkenti a káros kékfény kibocsátást, és teljesen megszünteti a szemmel nem látható, de az agyat fárasztó villódzást. A szemed órák hosszat tartó intenzív csaták után sem fog kiszáradni, vagy éppen elfáradni. Na de a képminőség sem utolsó szempont. A prémium mozi élmény otthon 4 fal között mindig egyetlen dologgal kezdődik, a tökéletes feketéknél. Mivel az OLED technológiánál nincs háttérvilágítás, és minden egyes pixel önállóan képes teljesen kikapcsolni, a sötétség valódi mély sötétséget jelent. Nem szürkés, nem derengő, hanem koromsötétséget. Ez a kontraszt ad igazi háromdimenziós mélységet a képnek, amitől egyébként a színek szinte leugranak a kijelzőről. Erre tökéletes hardveres alapra épül rá a Dolby Vision és a Dolby Atmos párosa. A Dolby Vision dinamikus metaadatokat használ, ami azt jelenti, hogy a tévé nem filmenként, hanem jelenetről jelenetre, sőt képkockáról képkockára optimalizálja a fényerőt, a kontrasztot és a színvisszadást. Ezzel egyébként párhuzamosan a Dolby Atmos térhatású hangtechnológia gondoskodik arról, hogy a hangok ne csak szemben
színből érkezzenek, hanem precízen elhelyezve körbe öleljenek a szobában. Úgy fogod érezni, mintha te magad is a sűrű esőben a száguldó autók között állnál. Sok filmrajongó joggal dühöng amiatt egyébként, hogy a modern tévék intelligens képjavító szoftverei mesterségesen kisimítják a mozgást, amitől a drága mozifilmek olcsó szoppanopera hatását keltik. Az LG erre a problémája kínálja a Filmmaker módot, egyetlen gombnyomással kikapcsolhatsz minden utólagos élesítést, zajszűrést vagy éppen mozgásinterpolációt. A film pontosan abban az eredeti 24 képkocka per másodperces sebességben, azokkal a képarányokkal és pontos színbeállításokkal jelenik meg, ahogy azt a rendező és az operatőr a vágószobában jóváhagyta. Természetesen nem minden tartalom érhető el natív 4K felbontásban sem, ha viszont a régi videókat, vagy családi kisfilmeket, klasszikus rövidfilmeket, vagy egyéb tévéműsorokat nézel, akkor az LG Alpha 11 AI processzora azonnal munkába áll. Az AI felskálázás nem egyszerűen felnagyítja a képet, hanem mélytanulási algoritmusok segítségével valós időben elemzi az alacsonyabb felbontású textúrákat. Intelligensen pótolja a hiányzó részleteket, eltávolítja a digitális zajt, élesíti a kontúrokat, miközben ügyel arra, hogy az arcbőr és a természetes anyagok textúrája ne tűnjön ilyen műnek. És a végeredmény, még a régi klasszikusok is lenyűgöző, modern köntösben kelnek életre. A tartalom elérése pedig lényegében gördülékenyebb, mint valaha. Az LG WebOS felületén a globál streaming óriások, mint a Netflix, a Disney Plus, az Amazon Prime, vagy éppen a Jettel TV és egyebek, akár az Apple TV Plus-ig az összes fontos hazai és lokalizált streaming szolgáltató alkalmazását felvonultatja és elérhető egyetlen központi helyen, így lényegében nincs szükség külső médialejátszókra vagy bonyolult beállításokra. Az LG OLED Evo AI TV-k modern funkciói ma már messze túlmutatnak azon, hogy csupán egy filmeket vagy TV műsorokat megjelentő eszközről beszéljünk. Az LG WebOS operációs rendszere az otthon igazi digitális intelligens vezérlőközpontjává vált, ami radikálisan leegyszerűsíti a mindennapi interakciókat. A navigáció alapja a védjegyé vált Magic Remote távirányító, szóval el kell felejteni a hagyományos nehézkes nyilakkal való gépelést és a végtelen lépegetést. A Magic Remote beépített mozgásérzékelő rendelkezik, így pontosan úgy működik, mint egy vezeték nélküli egér vagy kurzor, egyszerűen csak rámutatsz a képernyő kívánt pontjára és kattintasz. Ha pedig még ehhez is lusta vagy, akkor fejlett természetes beszédet megértő hangalapú keresés is van, ami másodpercek alatt elvégzi a munkát. Csak meg kell mondanod a távirányítónak, hogy mit keresel, és a rendszer azonnal kilistázza a releváns YouTube videókat, streaming találatokat és internetes oldalakat. A sportok kedvelőinek a WebOS egy dedikált környezetet biztosít a beépített sportapp formájában. Itt ki lehet választani a kedvenc csapatunkat, a különböző bajnokságokból, legyen szó fociról, kosárlabdáról, vagy éppen Forma 1-ről. A tévé pedig valós idejű statisztikákat, menetrendeket és élő eredménykövetést biztosít. A legzseniálisabb funkció viszont, hogy épp egy filmet vagy valamilyen tévéműsort nézünk, akkor a rendszer egy diszkrét, nem zavaró pop-up értesítésben jelzi a kijelző sarkában, hogy a csapat gólt lőtt, vagy éppen pontot szerzett, így egyetlen fontos pillanatról sem lehet majd lemaradni. Az okos tévé emellett a produktivitásban és a munkában is teljes értékű partnerré vált, hiszen ha otthonról kell dolgozni, a klasszikus home office esete, vagy éppen hirtelen el kell érned a munkai fájlaidat, akkor nem szükséges bekapcsolnod a laptopodat, vagy éppen az asztali számítógépedet. Az LG WebOS beépített távoli PC elérést biztosít. Néhány kattintással biztonságos protokollon keresztül tükrözheted a számítógépet képernyőjét a tévére, sőt, ha egy egyszerű USB-s pendrive-ot csatlakoztat a készülékhez, akkor a rendszer natívan, külső szoftver nélkül képes futtatni a PDF dokumentumokat, PowerPoint prezentációkat is. Egy hatalmas, tűéles, 4 rétegű OLED kijelzőn a grafikonok átláthatóbbak, a prezentációk és a szövegek pedig sokkal, de sokkal professzionálisabb hatást keltenek. Nekem pedig jól jön ez a hatalmas kijelzővel szerelt tévé, amikor ellenőrizni kell a publikálás előtt a videókat. Újabb érv volt a gyártó terméke mellett. Összegezve tehát a 13 év folyamatos makacs innovációja nem múlt el nyomtalanul. Az LG OLED technológiája a kezdeti ígéretekből már egy kiforrott, hibátlanul működő ökoszisztémává vált. A 2026-os generáció pedig bebizonyította, hogy nem kell kompromisszumokat kötnünk, egyszerre kaphatunk lenyűgöző 3,9-szeres csúcsfényerőt a forradalmi 4 rétegű panel struktúrával, miközben a tökéletes feketék és a színhűség sértetlenek maradnak. A Hyper Radiant Color technológiával együttműködve kifejti a hatását. Ez a rendszer pedig képes egyszerre kiszolgálni a legigényesebb mozirajongókat a Filmmaker móddal, a kompetitív gamereket a 0,1 millisekundumos válaszidővel, a 165 Hz-es képfrissítéssel PC-k esetén, a biztonságra törekvő családokat az LG Shield védelemmel, valamint a produktív dolgozókat a fejlett okos otthon funkciókkal. Ez már rég nem csupán egy kijelző a nappali falán, hanem ez egy mozi, amiért nem kell sorbálni, és az intelligencia, ami észrevétlenül minden másodpercben téged szolgál, és ti egyébként milyen és mekkora tévét használtok, írjatok meg kommentben, és kérlek ne felejtsetek el nyomni egy lájkot az algoritmus miatt, illetve feliratkozni a csatornára. Én pedig köszönöm szépen a figyelmet, találkozunk a következő videóban is. Sziasztok!